Több évtizede, a 60-as évek óta működik Hajdúviden a baromfi feldolgozó. A gyár nem csak a vidiek és böszörményiek életében tölt be jelentős szerepet, hanem a környező települések mindegyikében. A TOL 96 Kft. Tulajdonában lévő üzemben összesen 140-en dolgoznak. A TOL 96 Kft-t 1996-ban alapították. Előtte a tulajdonosi kör, mint egyéni vállalkozó dolgozott, törzstartással foglalkoztak, libaneveléssel foglalkoztak. Ebből nőtte ki magát, azt lehet mondani, igazán a TOL 96 ebből az egyéni vállalkozásból. Létrejött a TOL 96 Kft., továbbra is a törzstartás volt a fő profil és a libanevelés. 2008-ban felszámolótól megvásárlásra került a hajdúvidi baromfi feldolgozó üzem, majd beüzemelésre került. Megkezdődött a soványvízi baromfi vágása, termelése, értékesítése. Igazán azt lehet mondani, hogy 2010-től teljes egészében a TOL 96 Kft. Vette át az irányítást, ő is a tulajdonos. Zömében a második fél évben dolgoztunk, folyamatosan emelte a törzstartásból adódóan a éves szinten a élőliba mennyiségét, így nyilván a ledolgozott munkanapjaink és a szerződéses foglalkoztatású dolgozók napjai is nőttek. Jelen pillanatban azt lehet mondani, hogy a 2012 évi vágási tervünk, vágási darabszámunk az 650 000 darab liba lesz. Az üzem felszereltségét tekintve országos szinten is a kimagaslóan modern vállalkozások közé tartozik. A Kft. Életében jelentős volt az idei év elején történt beruházás, amely során megújult a hajdúvidi baromfi feldolgozó és annak környezete is. Egy MVH-s pályázatot nyert meg a TOL 96 a tavalyi év folyamán. Ennek a fejlesztése, beruházása ebbe az évbe évelején kezdődött el, január közepétől április végéig tartott. Konkrétan igazán a iroda és öltözőrésznek a komplett teljes nyílászáró cseréje történt meg, a feldolgozó üzemben légtérbővítés történt, belső szintnek az emelése történt, a feldolgozó üzemnek teljes egészében a külső szigetelése, vakolása, teljes födémcsere történt, egy régi elavult gyorsfagyasztót kicseréltünk, helyette 2 új fagyasztóboxot hoztunk létre, amiben a napi termelésünk bőségesen belefér, valamint emellett még van egy régi fagyasztótárolónk, és szintén a pályázathoz kapcsolódóan mellé tudtunk egy 200 tonnás új fagyasztótárolót építeni. Külső környezetnek a felújítása zajlott át, aszfaltozás, udvarrendezés, parkolóépítés, személyautóknak, parkolóépítés, kamionoknak, hogyha esetleg úgy adódik, hogy a pihenőidőt itt kell kivenni, akkor nyilván legyen hol parkolnia. Egyéb épületek, ilyen épületek, hogy szennyvíztisztító, trafóház, vízműnek az épülete szintén külső új burkolatot és tetőszerkezetet kapott, valamint a térvilágítást valósítottuk meg. A hajdúvidi üzemben dolgozók naponta 25 tonna készterméket állítanak elő. Az élő baromfi programozás szerint érkezik a TOL 96 Kft. Baromfi feldolgozó üzemébe, mely Hajdúviden található. A beérkező élő baromfit mérlegelés után beáll az élőfüggesztőbe, ahol a oda beosztott munkavállalók elkezdik a folyamatot. Ez a folyamat nyilvánvalóan az élőnek a pályára történő felfüggesztésével kezdődik. Függesztés után a pályán tovább halad az élő baromfi, kábítás következik, véreztetés, majd egy több mint 10 méter hosszúságú forrázdókádban a forrázás, gépi tollaskopasztás, majd egy parafinozásos utókezelési technológia, és mindezek után érkezik meg a zsigerelő pályára, ahol szintén az oda beosztott munkavállalók kézzel elvégzik a zsigerelési műveleteket. Zsigerelés után, testmosás után kerül a baromfi a pályáról egy másik pályára átfüggesztése. Ez a szeles előhűtés egy nagyon fontos szabályozási pontunk, ahol 2,5 óra hossza alatt 4 fok maghőmérséklet alá hűl a baromfi. A szeles előhűtés után következik a csomagoló-daraboló üzemrészünk. A csomagoló-daraboló üzemrészben a megadott specifikációk, gyártási utasítások alapján történik a baromfinak az osztályozása, a darabolása, csomagolása. A csomagoláson belül értem az egyed és a gyűjtőcsomagolást,
valamint a kartonba került árunak a készletbevételezését. A baromfi feldolgozás folyamán meg annyi helyen történik minőségellenőrzés. Meghatározott helyeken minőségellenőrök végzik a baromfinak a minősítését. Erre azért van szükség, hogy emberi fogyasztásra alkalmas árut állítsunk elő, valamint a EU direktívákat és a Magyarországi élelmiszer előírásokat nyilvánvalóan betartsuk és elfogadott üzemként tudjunk működni. Ide kapcsolódóan szeretném azt elmondani, hogy a üzemünk az elmúlt években folyamatosan IFS auditon esett át. Ezt az auditot az idén is megcsináltuk nagyon jó eredménnyel, 97%-os eredménnyel. Ez elismerés jelent az üzemnek, valamint az export partnereink, mivel 80%-ba exportálunk, így az export partnereink azt lehet mondani, hogy igénylik is ezt tőlünk, hogy ezt csináljuk meg. A baromfi feldolgozóban elkészült késztermék ezt követően zömmel ismét folytatja útját, mint hogy a vállalat az Unió országaiba exportál. A baromfi feldolgozó üzem egy műszakban 8 órába dolgozik, a teljesítményünk, kapacitásunk azt lehet mondani 600 darab per óra. Egy nap alatt 25 tonna készterméket állítunk elő, amely a hűtőben tárolásra, fagyasztásra kerül. Késztermékek fagyasztása után fagyasztó tárolókban történik a termékek tárolása, a termékek tárolása után a vevők által megadott diszpozíciók és utasítások szerint történik a kamionoknak a rakodása, előkészítése. Ez jelenti azt, hogy le kell a termékeket pántolni, el kell látni zárócímkével, valamint utána fajtánként, termékenként szét kell szoltázni, külön rakategységeket kell képezni, és ezek a rakategységek, amik raklapon vannak előkészítve, kiszállításra, értékesítésre, ezeket helyezik be targocával a ide küldött autókba, kamionokba. A partnereinknek több mint 80%-a az EU országokba szállít. Ez alatt értem Ausztriát, Németországot, Svájcot, Cseh és Szlovákiát, Lengyelországot, román piacra. A baromfi feldolgozás során keletkezett toll sem vész kárba. Azt a 2009-es esztendőben korszerűsödött tollfeldolgozó üzemegységben hasznosítják. A megtisztított terméket ezt követően pedig tollfelvásárlók számára értékesítik. A 2010-es év óta a Toll 96 Kft. Tulajdonában működő baromfi feldolgozó a környező települések életében is fontos szerepet játszik. Én úgy gondolom, hogy domináns szerepet tölt be ez a vállalkozás Hajdúvid életében azért, mert létrejött egy élelmiszerfeldolgozó üzem. Alapoz ez az élelmiszerfeldolgozó üzem a itt élő lakosság munkájára alapozza a tevékenységét. Azt lehet mondani, hogy jelen pillanatban a létszámunk több mint 40%-át az itt élő lakosok teszik ki. Ettől függetlenül jelenleg a hajdúvídi lakosokon túlmenően Hajdúböszörményből, Hatházról, Hajdúsámsonból, Hajdúdorogról és Hajdúnánásról járnak még ide dolgozni a munkavállalók.